Az alábbi videóban a Google SketchUp működésével és a programban való alapvető tervezési folyamatokkal fogunk megismerkedni. A Google SketchUp elérhető ingyenes verzióban, így ez könnyedén beszerezhető az internetről. A program nem tartalmaz magyar nyelvet, így használatához angol nyelvismeret szükségeltetik. A program indításakor az üdvözlőképernyőn találjuk magunkat. A tervezés megkezdése és a program indítása előtt válasszuk ki a számunkra megfelelő rajzsablont. A rajzsablonok egyaránt szolgálnak építészeti, gépészeti és egyéb tervezési folyamatok kiszolgálására. A legfőbb különbség a rajzsablonok közt a méretezési egységek és a mérési folyamatok különbsége, melyeket az aktuális tervezés során használni szeretnénk. Ezek a mértékegységek lehetnek méter, hüvely, láb vagy milliméter. A rajzsablonok kiválasztásához kattintsunk a jobb felső sarokban található Choose Template gombra. Jelen esetben mi válasszuk az Architectural Design Millimeters opciót, majd indítsuk el a programot. A program első indításakor felugrik egy ablak, amely az alapvető kezdő instrukciókat tartalmazza, illetve a különböző módosítások végrehajtásához szükséges billentyű kombinációkat. A könnyebb használat érdekében először bővítsük ki a rajzeszközeink tárát, melyet az alábbi módon tehetünk meg. Kattintsunk a menüsoron a View gombra, majd a legördülő menüben válasszuk a Toolbars, ezen belül pedig a Large Toolset opciót. A rajzolás megkezdés előtt válasszunk egy olyan nézetet, mely átláthatóbbá teszi a rajzolás folyamatát. Ehhez a menüsoron kattintsunk a Kamera menüpontra, majd a Standard View legördülő menün belül az ISO nézetre. Első lépésben kezdjünk egy téglalap rajzolásával. A megfelelő rajzeszközt kiválasztva kattintsunk a bal egérgombunkra egyet a rajzfelületen, majd az egér mozgatásával húzzuk ki a számunkra megfelelő alakzatot, majd a bal egérgomb ismételt lenyomásával fejezzük be a műveletet. Ez a módszer a Google SketchUp összes rajzeszközénél hasonlóan működik. Továbbá rajzoltunk a Click and Drag módszerrel is, magyarul a bal egérgomb folyamatos nyomvatartásával húzzuk ki az alakzatot, majd a kívánt helyen engedjük fel azt. Most vonjuk vissza az általunk rajzolt téglalapot az Alt plusz Backspace, vagy a Ctrl plusz Z billentyű kombinációkkal, vagy pedig a menüsoron kattintsunk az Edit fülre, és az alatt az Undo Rectangle parancsra. Rajzoljunk ismét egy téglalapot, de közben figyeljük a jobb alsó sarokban található ablakot. Itt láthatjuk az általunk rajzolt téglalap éleinek hosszát. Figyeljük meg az értékek változását, ahogy a téglalapot kicsinyítjük, vagy éppen nagyítjuk. Kattintsunk bele ebbe az ablakba és módosítsuk az értékeket. Figyeljünk arra, hogy az értékek közt pontos veszőt kell alkalmazzunk. Második lépésben ismerkedjünk meg a Push and Pull rajzeszközzel. Kattintsunk rá, majd a bal egérgombot lenyomva húzzuk ki a téglapunkat egy téglatesté. Bármely síkfelületen alkalmazhatjuk ezt a parancsot. Kattintsunk a bal egérgombbal a téglatestünk egy oldalára, majd húzzuk ki, vagy éppen toljuk be. A bal egérgomb ismételt lenyomásával befejezzük a parancsot. Most rajzoljunk ismételten egy téglapot a már meglévő téglatestünkre. Figyeljük a referenciapontokat, amelyek segítenek nekünk. Ha a pont pirossá válik, egy élre helyeztük a kurzort. Rajzoljunk egy téglalapot az egyik sarokból kiindulva. A zöld pont jelzi nekünk az általunk rajzolt aktuális téglalap kezdeti pontját, a kék pedig a végpontját. Most alkalmazzuk ismét a Push and Pull rajzeszközt, és toljuk be, vagy húzzuk ki a kijelölt új felületet a téglatestünkön belül. A Push and Pull parancs egy kijelölt felületen működik. Rajzoljunk most egy kört. Kattintsunk a megfelelő rajzeszközre a palettánkon belül, válasszuk ki a kört, majd a téglatestünkön a bal egérgombbal kezdjük meg a kör rajzolását. Húzzuk ki a számunkra megfelelő sugárig, majd a bal egérgomb ismételt lenyomásával fejezzük be a műveletet. Rajzoljunk több kört különböző felszíneken a parancs segítségével, majd a Push and Pull eszköz alkalmazásával húzzuk ki vagy toljuk be a kijelölt felszíneket a Push and Pull művelet könnyebb szemléltetése érdekében. Láthatjuk, hogy milyen könnyen tervezhetünk 3D-s alakzatokat a program segítségével. Most ismerkedjünk meg a további parancsokkal. Kattintsunk a rajzeszköz palettánk alatt található Orbit parancsra, majd a bal egérgomb nyomvatartása mellett forgassuk körbe az általunk rajzolt testet. Ezután kattintsunk a Pen eszközre, mely segítségével az alakzatunk térbeli elhelyezkedését módosíthatjuk. Végezetül kattintsunk a Zoom eszközre, a bal egérgomb nyomvatartásával és az egér megfelelő irányba való mozgatásával kicsinyíthetünk, vagy éppen nagyíthatunk a modellünk nézetén.
Mindhárom parancs elérhető a háromállású görgős egér segítségével, illetve a billentyűzet által. Nyomjuk le az egérgörgünket az Orbit parancs eléréséhez, a Shift billentyű gombot a Pen eszköz használatához, illetve a görgőkkel kicsinyíthetünk, továbbá nagyíthatunk a modellünkön. Próbáljuk ki, hogy az egérkurzorunkat a modellünk egy sarkához visszük. Ezután közelítsünk vagy kicsinyítsünk rá. Látni fogjuk, hogy célirányosan történik a parancs. Távolítsuk el az eddig megrajzolt modellünket. Váltsunk a rajzeszköz palettán a kurzorikonra, más néven Select Tool, majd jelöljük ki a bal egérgomb nyomvatartásával a modellünket, és a Delete gombbal töröljük azt. A következő lépésben rajzoljunk egy egyszerű házat. Az eddig megismert eszközök segítségével hozzunk létre egy téglatestet. Használjuk az Orbit opciót a könnyebb rálátás érdekében. Ezután a rajzeszköz táron válasszuk a Line parancsot. Keressük meg a téglatestünk egy élének középpontját. Ekkor világos kékre változik a kurzorunk. Húzzunk egy vonalat a téglatest felszínén a szemközti élig. Kattintsunk egyet a művelet befejezéséhez. Most jelöljük ki a vonalunkat. Használjuk a Move Tool-t a mozgáshoz, és alakítsuk ki a tetőnk élét. A kihúzás során megfigyelhetjük a pontozott vonal színének változását. Attól függően, hogy éppen melyik tengellyel párhuzamos, változik annak a színe. Rajzoljunk most egy egyszerű alakzatot. Legyen az egy kémény. Figyeljük meg a rajzolás során az általunk húzott vonalak irányultságát. A színek függvényében mindig is tudjuk, hogy éppen melyik tengellyel párhuzamos az általunk húzott vonal. Ez nagyban segíti és felgyorsítja a Google SketchUp-ban történő munkát. Használjuk az Erase eszközt a nem szükséges vonalak kiradírozásához, eltüntetéséhez.